Folyamatosan szemetelnek a fák. Ezt a mondatot már ebben a formában is, és sok más formában is hallottam már, és rendkívül tud zavarni. A szemetel kifejezés kettő esetben használjuk. Az első, amikor az evolúció által tökéletesre teremtett faj egyedei az utcán sétálva a termékek csomagoló anyagaitól nemes egyszerűséggel megszabadul, na az a szemetelés. A második pedig, amikor az apró cseppekben hulló eső próbáljuk szemléltetni, hogy szemetel az eső. Ezzel ellentétben a természet egyik gondolkodása nem képes fajai ezt természetesen meg tudták oldani, hiszen a fákról lehulló levelek, virágok és termések biológiailag tökéletesen lebomlanak. Tehát a növények esetében a szemetel kifejezés az egy nagyon rossz szóhasználat. Kicsit furcsának találom, hogy egy erdei kirándulás alkalmával mindenki meg tudja nevezni a lehulló levelek összességét, mint avar, de amikor ugyanezt a saját portáján kell megtenni, akkor már szemétként hivatkozik rá. Éppen ezért régóta gondolkodom rajta, hogy melyik más szóval lehetne helyettesíteni a szemetel kifejezést. Nagyon sok szónak és kifejezésnek utána néztem az utóbbi időben, és egészen megtetszett a pereg kifejezés. Csak hogy egy kicsit ízlelgessük, pereg a levél, pereg a szirom, pereg a gyümölcs, pereg a kéreg. Egészen jól működik. A pereg egyébként a hulliknak a szinonimája. Mondatba foglalva elsőre furcsább fog hangzani, a fűzfa gyakran pergeti a levelét. Tudom, a perget szót más területeken használják, a méhészetben és a horgászatban, de mivel a magyar nyelv folyamatosan átalakul, régi szavak tűnnek el és új szavak jelennek meg, ezért a perget rövid időn belül a közbeszéd része lehet a növények esetében is. Ha belekötné, hogy nyelvtanilag nem tökéletes, tudom, de ez mégis sokkal kevésbé pejoratív, mint a szemetel kifejezés a növények esetében. Nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre ezzel kapcsolatban, nyugodtan írjátok le a komment szekcióban, mindenféleképpen el fogom olvasni. Adott esetben, ha nektek ennél jobb ötletetek van, azt is nyugodtan írjátok meg, és formáljuk együtt a közbeszédet.